Sziasztok! Elérkezett az ideje, hogy a Kanna gumókat is elültessem, és közben meg szeretném mutatni a magról nevelt kannákat is, de első lépésbe, mint látni fogjátok, szokásomhoz híven földet fogok keverni. A kanna ugyanúgy törődést igényel, mint bármilyen, a kanna gumó ugyanúgy törődést igényel, mint bármilyen növény, és a kanna gumóról tudni kell, ami hát most így néz ki, szegényke egy kicsit csapzott, még a régi föld is rajta van. Ezt a elszáradt részt, ezt majd le kell vágni, le kell törni. Látszik, hogy ez a bordó levelű kanna, hogy honnan látom, itt látszódik már a rügye. Meg lehetne tenni, hogy most vízbe beáztatom egy 24 órára, és utána ültetem el földbe, de mivel jó alaposan be fogom locsolni, ezért erre nincs szükségem. A másik dolog, amit el fogok követni, hogy a kanna gumót már nem az üvegházba fogom tartani, nevelni, csak itt fogom összeállítani a megfelelő termőközeget. És ha már a megfelelő termőközegről beszélünk, akkor tudni kell, hogy a kanna az hasonlóan, mint a burgonya, ugyanúgy ehető is, mármint a gumója. Szóval hasonlóan, mint a burgonya, jó tápanyagdús földet igényel. Én emiatt a kerti talajba raktam marhatrágyát, nem keveset. Van benne komposzt, és mint mondtam, kerti talaj. A kerti talaj most ebben az esetben nem azért, hogy megismerkedjen a különböző mikroorganizmussal a növény, mert nem lesz kiültetve a cseréből, hanem azért, hogy spóroljak. A kerti talaj úgymond ingyen van, körülbelül 1/3 részt kerti talajjal bekevertem. Nálam viszonylag jó ilyen agyagos kerti talaj van, ezt nyugodtan fel tudom használni a kannának. De nézzük is az ültetést. Szóval vásároltam egy ilyen 40 cm mély cserepet, igazából ez egy műanyag cserép. Szóval azért választottam műanyag cserepet, mert ez nálam tartósabb. Vagy én nem tudok vigyázni az agyag cserepekre, közben csinálom, vagy nem tudom igazából, hogy mi az oka, de nálam viszonylag gyorsan tönkre mennek az agyag cserepek, és ez igen nagy anyagi befektetést igényel, még akkor is, hogyha az agyag cserép az mondjuk környezetbarátabb, mint a műanyag cserép. Amikor elültetem a kanna gumót, arra figyelek, hogy ez a rügy, ez felfelé nézzen. Ezt az elszáradt részt, ezt érdemes levágni. Ezt igazából, látjátok, semmi probléma. Ez igazából maradhat is itt a kerti, vagy a kanna gumóknak a talajába. Ha találunk ilyen szárazabb gyökeret, akkor azt is vágjuk le. De azt mondjuk, azt ne tegyük bele. Igyekezzünk helyet hagyni a gumóknak a fejlődésre, mert minél nagyobb helyük van fejlődni, meg minél több a tápanyag, annál szebb lesz a kanna gumó. Ezután első lépésben én egy kicsit beiszapolom, hogy minél nedvesebb környezete legyen a gumóknak, és utána ráteszek még egy kevés földet. Ez még továbbra is a komposzt, érett marhatrágya és a kerti talaj keveréke. És ismételten belocsolom. Ezzel biztosítom neki, hogy a megfelelő nedvességtartalmú közegbe kerüljön, mivel alján van kialakítva lyuk, ezért el tud folyni a víz, viszont egy jó beiszapolt földbe fog most kerülni, és utána fel kell tölteni, hát körülbelül eddig jó 80%-ig ezt a cserepet. Erre azért van szükség, hogy hagyjunk helyet a mulcsnak, amit majd később fogunk rátenni, másrészt, hogy hagyjunk helyet a locsolásnak, mert ha feltöltenénk agyig, az első időszakban a vizet azt ki fogja mosni innen a talajt, azaz még egy kis talajt is bukunk, és ezt nem nagyon szeretnénk.
Én, mivel ezt kint fogom tartani, alátét cserepet nem is teszek alá, nem látom értelmét, bevallom őszintén, szerintem, hogyha kertbe, kavicsra teszed a növényeket, nincs sok értelme az alátétnek, annyi vizet nem őriz meg, hogy abból a növény tudjon bármit is kamatoztatni, és igazából még a cserepet is vízkővel fogja borítani, ami ugye hosszú távon még nem is nagyon ideális, meg szép, meg minden. Én azt mondom, hogy ha nem teraszra teszed, ahol járólap van, vagy térkőre teszed, ahol nem annyira könnyen tud elfolyni a cserépből kifolyó piszkos víz, akkor inkább, akkor nincs szükség cserépalátérre, de ez az én véleményem, mindenki más úgy csinálja, hogy akarja. Most, hogy elültettem a gumókat, kicsit beszéljünk a magokról, hogy miért fontos az átültetés, akár virágpalántánál, akár haszonnövénynél. Nézzétek meg, próbálom egy magasságba tenni. Mind a kettőt ugyanakkor vetettem, mind a kettő ugyanakkor kelt ki. Ezt 2 héttel ezelőtt átültettem. Szándékosan hagytam benne ezt a palántát ebbe a tejfölös dobozba, és ültettem át külön ebbe ezt a kiskannát ebbe a másikba, hogy meg tudjam mutatni, hogy mit számít 2 hét eltérés. Hát nézzétek meg, ez majdnem 2-szer akkora, de lehet, hogy meg is van a 2-szer akkora. Ami egy kis különlegesség, amit akartam volna megmutatni, Biokertész Gabival beszélgettünk, hogy ne lepődjek meg, hogyha a kánnák összeporoznak. Ez elméletileg sárgavirágú kánna, de látjátok? A levelek széle enyhén bordó, mert a bordó kánna valószínűleg beporozta, míg ez teljes egészében zöld. Szóval igen, ilyenre is lehet számolni, hogy a kánnák egymást beporozzák. Szóval most, hogy már megmutattam, hogy milyen különbség van a 2 növény között, megmutatom, hogy kb. Mennyi idő átültetni egy ekkora kánna gumót. Látjátok, ilyen nagyon-nagyon szép gyökérzete van. Belehelyezzük. És teszünk mellé egy kicsit abból a perlites földből, ami volt körülötte, úgyse abba fog majd tápanyagot szedni, hanem abból, amit láttatok, hogy a nagy kánnákhoz használtam. Ez egy ilyen nagyon jó tápanyagtartalmú föld, és nagyon bízok benne, hogy majd utolérik egymást, és akkor mind a kettő nagyon-nagyon szép kánnavirág lesz. Körülbelül ennyi volt az egész, ez körülbelül 1 perc, még átültetjük. Körülbelül, ha elő vagytok készülve, akkor tényleg viszonylag gyorsan át lehet ültetni egy-egy növényt. Mindenkinek jó kertészkedést, jó egészséget, sziasztok! Neveljetek ti is palántákat!